Még januárban történt a baleset Bonyhád belvárosában. A vétkes sofőr balra akart kanyarodni egy kereszteződésben, viszont nem vette észre, hogy vele szemben egy másik autó érkezik. A két jármű összeütközött. A figyelmetlen vezető viszont ahelyett, hogy kiszállt volna, egyszerűen elhajtott a helyszínről. A másik autóban ketten utaztak, ők könnyebb sérüléseket szenvedtek. A menekülő 64 éves helyi sofőrt hamar elfogták a rendőrök, és kiderült, hogy ivott, mielőtt a volánhoz ült. A Bonyhádi járásbíróság közlekedési bűncselekményekben mondta ki bűnösnek a vádlottat, segítségnyújtás elmulasztásának büntettében és ittas járművezetés vétségében is bűnösnek találta. Ezért a bíróság 1 év 8 hónap börtönbüntetésre ítélte, melynek végrehajtását 3 évi próbaidőre felfüggesztette, továbbá kötelezte 400 000 forint pénzbüntetés megfizetésére is, és 4 évre bevonta a jogosítványát. A balesetet okozó férfi mindent beismert, ez pedig enyhítő körülményként értékelte a bíró. A büntetlen előéletű megbánó magatartást tanúsított, lemondott a tárgyaláshoz való jogáról is, ezért a bíróság ezt elfogadta, és nem végrehajtandó, hanem felfüggesztett szabadságvesztés büntetést szabott ki. Az ítélet jogerős, mert azt a vádlott és az ügyész is tudomásul vette.